Szia! Szia! Emlékszel rám? Én vagyok a Maci. Boton, te emlékszel rám tehát? Igen? Rom, rom, rom. Igen. Szia! Szia! Te Boton, képzeld, a Boltisár nem akar rám nevetni. Te nevetsz helyette is? Jaj, de jó, és te, Bodi? Na, beszélgess velem. Na, na, ide figyelj. Szia. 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 Hello. Sziasztok, fiúk!